Sziasztok! Ez itt a Testvériségnek az első része a sorozatban, és ebben a főszereplő én, azaz Vika, és Bettina lesz a... nem mondom el még ki. És ennek az lesz a része, a fő címe, hogy Tomboy! Remélem megnézitek! Na, sziasztok! Mit jössz nekem már megint? Azért, mert már egy párszor láttalak az utcán, és minden nyomit meglögdöstél. Vagy bocs, ez nem igaz, nem lögdöstél, viszont te is az vagy. Inkább miért lögdöstél? Inkább szereted őket. Cuti. De honnan jött a szegély földjéről, akik szabadba már öltnek, és egy ilyen... Nem úgy, mint valami akinek az izéből, mint a kukából szedték volna. Képzeld el nekem ciceledrágom van, és nem tudom, visszagadja, úgy nyúlik még a seggedem, hogy már szerintem kövér is leszel a végén. A kis műhajad. Nem vagyok és halld békén. Menj már, te is. Ez a nő, nem tudom ki, de ha megtudom, rossz lesz neki. Most pedig megyek, mert lesz egy buli, és meg kell készülnöm. Sziasztok. Gyere, cuki tud. Jaj, ez tud. Na, zenét. Beszéltek magam. Hülye. Azt figyeljétek meg, vagy látod, szerintem meg, hogy bekérdezni be. Aki nem tud szerintem babászkodni neki. Ugye én szem vagyok, mint ő, ugye? Lényegesen, hogy akar szület. Nekem nincs szület. Imádták, még amikor születtél. És megkérdezik, hogy úgy, Jánál. Az igaz, az én hajam a mi. Na most jöttemből hülye bumba, meg hírők vannak. De neked! Én leszek a nyerő! Én leszek a nyerő! Akkor kérek. Sajnálom, de a bulinak vége. Sziasztok! Na most elmegyek a boltba, remélem nem futok össze azzal, mit ugrásszal, mert nagyon elegem van belőle. Szerintetek tényleg senki sem addig? Na, szerintem igen. Ha igen, akkor lájkoljátok ki a like. Mert ezek is mit ugrász? Senki felelően. Annyira beképzelt, hogy csak... Na, mentem a boltba. Ezt így érte is. Ez a mások volt összekötve. Most azon fejtettem. Jó? Talán felvettek azt. Oké, mehetünk. Olyan jó zenéket talán. I can relax now. Mi van már a viszont? Van ezen a boltban is. Nem, kilapják. Mondom, nem csak én tudok valamit. Mit tud? Már megint. Kuka. Közül beszélem. És nem kérem, veszekezzünk, állj már le! Én állok le, mikor te kezdesz mindent, de mindig te vagy a hiba nekem. Nem is van egy szót, csak annak a tesót, akit te nem ismersz, csak te szerinted. Te egy folt vagy. Folt vagy az egész világban. Jobb lenne, ha eltűnnél, vagy meghalnál. Miért lenne jobb? Nem testvérem vagy, és akkor te gazdag izék is sórónő lehetnél. Nem jó, gazdag vagyok. Te gazdag! Kukával öltözköd. Mi az a kukával? Olyan szép kukával öltözköd, hogy már megőrülök érted. Ez a csaj teljesen kikészít. Most pedig... Természetesen, azt hiszem, hogy jól tudtam. Jó van,
nem táncol. Nem tudsz te semmit táncol. Kemen, söröld meg egy életet. Tesszük el egy napot, hogy kibékülhetünk. Sziasztok! Végre hazaértem, és most lefektek pihenni. Nem tudom, az úgy sem szegény. Jó éjszakát! Add meg így. Szerintetek hülye? Szerintem igen. Amúgy nem vagyok ilyen beképzelt, csak azért csinálom a pénzt. Na megyek, csá! Sziasztok! Ő az én kis házi kedvencem, Szila. Ő nagyon cuki cica, és ezt édesapámtól kaptam, ami még megmaradt. Mert a többit elszedte. Ez a lány. A házamat, a kocsimat, mindent! Itt ez már fáj! Like! Ha nektek is így lenne, hogy csak egy macskátok maradna. Nem. Izéljétek, hogy nem tetszük nektek, és akkor én leszek a nyerő. Amúgy nem vagyok ilyen mámon. Felelt ocska. Mit csinálod? Szülni! Hajld meg! Jaj, nem kell fel. Mit csináltam? Kelj fel! Nem lélegzik! Kelj fel! Jancsi! Nem lélegzik! Kelj már föl! Ez meghalt. Kelj már fel! Kelj fel! Kelj fel! Kelj fel! Nem bírom tovább! Kelj már fel! Kelj fel! Úristen! Mit csináltam? Felkelhetne már igazán? Meghalt? Kelj fel! Kelj már fel! Ez nem kell fel! Azt nem fogják esetleg. Na, fölébredsz már? Csattan. Kelj fel! Felkelt, nem halt meg. Itt van és felkelt. Beütöttem is a rajzotál, bocsi. Nem tényleg volt. Bocsánat. Tudjátok, amit nem bírok csinálni semmit. Amúgy hogy vagytok? Én jól. Királyom, azzal kívül, hogy majdnem megöltek. Most azt tenném legszívesebben! Az a baj, hogy a Facebookon, vagy akárhol én videózgatom, mert engem szeretnek. Úgyhogy tetszik-eljetek, hogyha valamennyire tetszek, vagy egy 11 évesnek. Na szóval, mit üdögeted az én szemüvegemet? Na szóval, nem is hülye, Nomi. Megdöglött. Szegény. Kérek kommenteket, hogyha sajnáljátok, hogy meghalt. És ha nem, akkor így áll. Amúgy nem örülök neki, mert szerintem a tesóm az sokat ér. Úgyhogy ajánlom nektek is, hogy a tesótokkal ne kötekedjetek. Inkább örüljetek, hogy van tesótok. Inkább legyetek őszinték egymással. Szeressétek egymást.
És még valami. A közlekedést hanyagoljátok. És ez az az első rész. Nézzétek meg a másodikat is, amelyben tök cukik leszünk, mint két igazi testvér. Na, sziasztok! És mi van? Igazából is testvérek vagyunk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!